Észak-Magyarország teljes területén találunk már nagyragadozókra utaló nyomokat. Az országos állomány az max. Egy tucatnyi család lehet. A Bükki Nemzeti Park törzsterületén ezen a 43 000 hektáron egy család él a jelenlegi ismereteink szerint. A Life Swipe projekt a környezeti bűnözéssel foglalkozik, ami egy nagyon súlyos globális természetvédelmi probléma, és egyébként a szervezett bűnözés negyedik legjövedelmezőbb formája, közvetlenül az embercsempészet, fegyverkereskedelem, illetve a kábítószer csempészetet követően. Hazai fókuszterületünk ebben a témában az illegális mérgezések, az illegális elejtések, illetve az illegális kereskedelem. Magyarországról a WWF Magyarország, illetve a Traffic nevű szervezet dolgozik a Swipe projektben. A korábbi tapasztalatok azt mutatták itthon a keresőkutyás egység munkája kapcsán, hogy nagyon nagy hatékonysággal tudják megtalálni nem csak a méreg, illetve tetemeket, hanem a nagyragadozóktól származó vér, vizelet, szőr vagy ürülék mintákat is. Ezt szeretnénk tovább kiaknázni és tesztelni a Swipe projektben. Keresd meg! Külföldi példák bemutatták, hogy a nehezen kutatható állatfajoknak a vizsgálatára nagyon jól lehet alkalmazni a különböző keresőkutyákat. Innen jött az ötlet igazából, hogy a már kiképzett méreg- és tetemkereső kutyáinkat kipróbáljuk ilyen típusú munkában is. A farkasok jelenlétének kimutatására, dokumentálására elég sokféle módszert használunk. Bükki Nemzeti Park Igazgatóság teljes működési területén, tehát 2,5 megyén kb. 30-35 példány él farkasból jelenleg. Ugye a mi kutyáinkat alapvetően arra képeztük ki, hogy mérgezés miatt elpusztult állatoknak a tetemeit, valamint a mérgezéshez használt csalifalatokat találják meg. Úgyhogy ez a munka lényegében abban különbözik, hogy a maga a nagyragadozók, leginkább a farkasnak az ürülékét kell nekik megtalálniuk. Mondhatni, hogy egy kicsivel könnyebb munkájuk van, ugyanis az, amit keresnek, az nem veszélyes a számukra, mint például egy mérgezett csalifalat. Így maga az új szaganyagnak a megtanítása az csak egy néhány hetes folyamatot jelent igazából. És a Hello már talált is valamit. Amiért meg is kapja a jutalmát, ugye a labdajátékot. Szuper! Bravo! Bravo! Ügyes vagy! Ez az ügyes. Ez az ügyes. Jó. Okos vagy. Egy ránézésre farkas ürüléknek tűnik, de biztosat majd a laboratóriumi vizsgálatok után tudunk majd mondani. A nemzeti parkos kollégák minden olyan mintát begyűjtenek, ami nagyragadozó jelenlétére utal, de nem minden esetben olyan minőségűek a minták, hogy azokat a genetika labor elemezni is tudja. Ilyenkor azért egy képet egy koordinátával mindig rögzítünk. A felszínéről próbáljuk azokat a kis genetikai maradványokat, BH-sejteket legyűjteni, ami segíthet utána a határozásba. Ugye néhány hetes képzés során ugye megtanulja a kutya a szagmintát, és akkor ezeken a területeken teszteljük a kutyát, hogy élesben is alkalmas erre a munkára. Aztán, hogyha ez már jól megy és vannak pozitív eredmények, akkor utána elkezdjük a célzott kereséseket. Kontrollcsoportként veszünk részt a keresésekben. A kutyás keresés is rendkívül sok hasznos információval szolgál. Hát arra már azért vannak tapasztalataink, hogy a kutyával végzett keresés olykor nagyságrendekkel hatékonyabb tud lenni egy-egy nap alatt. Ezek a keresések a Swipe elnevezésű Európai Uniós Life projekt keretében zajlanak. A munkánk során nagyon sok nyomát láttuk már ezeknek a nagyragadozóknak, leginkább ugye a farkasoknak, de élőben még nem sikerült velük találkozni. Igazából ez a faj nem tehet arról, hogy ő élni akar, ez a faj nem tehet arról, hogy ő ragadozó. Van olyan helyzet, nem is kevés, ahol gazdasági problémákat okozhat a faj, viszont ezek a konfliktusok jelentős részben meg is előzhetők. A mintakeresésen kívül természetesen a bűncselekménnyel kapcsolatos esetek kivizsgálásában is részt veszünk, amennyiben szükség van rá. Eddig 2 lelőtt farkas esetében vettünk részt ilyen munkában, és az egyik esetnél ott sikerült is a kutyának köszönhetően megtalálni azt a helyet, ahol valószínűleg meglőhették az állatot. Nagyon-nagyon gyakran találunk olyan példányokat, amik sérülten
egyértelműen ember általi tevékenységre visszavezethetően sérülnek meg. Ugyanazok a mérgek alkalmazásra kerülnek nagyvadas területen, mint ami az Alföldön. Most már ott tart ez a helyzet, hogy kutyabetegségekkel fertőzött csalifalatokat raknak ki egyesek farkasok csapáira. A kameracsapda hálózat, amit üzemeltetünk, van, hogy módosításra kerül, éppen egy újabb farkasok által használt ösvénynek az azonosítása kapcsán. Meg tudjuk mondani akár azt is, hogy ha a két pont közötti csapát próbálunk azonosítani, akkor akár az nagyon szépen kiderülhet, hogyha a 47 perces útvonalon mennek, akkor merre mennek, vagy az 58 percesen, akkor melyik útvonalat használják, és ez a közben levő kameráknak a segítségével egyértelműen kiderült, és nagyon ragaszkodnak ezekhez a helyekhez ezek az állatok. A WWF Magyarország nagyon fontosnak tartja azt, hogy minél több érdekcsoporttal együtt tudjon dolgozni. Ez a korábbi példák alapján vadászokkal, állattartókkal, erdészekkel, nemzeti parkosokkal ment elsősorban, de most a SWIPE kapcsán kiegészült bírókkal, rendőrökkel, ügyészekkel, illetve a társhatóságokkal is. Eléggé sok érdekcsoporttal működünk már együtt. Ennek pedig az lehet hosszú távon a következménye, hogy jobban megismerjük egymás nézőpontjait, csökkenni tudnak egymás irányába a társadalmi konfliktusok, és az elősegítheti hosszú távon a nagy ragadozókkal történő együttélést.